Nagyon jogos kérdés, mert az embernek van kicsit több igény van, mint a kérdésben. Van igény, hogy egészséges legyen, vagy szép a test. Hát egészség az fontosabb. Akkor a testi igényeink vannak, akkor vannak érzelmei, ez az elme igényei vannak, hogy legyenek jó érzelmek, egészséges, nyugodt legyen az elme. Akkor van igény intellektuális, valami jó tudást, ugye intelligenciának igényei vannak, hogy legyen boldog és elégedett. Valami jó, csodálatos tudást kell hallani, és akkor ettől elégedett vagyok. És van lelki igényünk. Bhaktivinoda Thakur egyik szakértő a lelki tudományban azt mondja, hogyha valaki bhakti jogát gyakorol, ez egy lelki tudomány, lelki jóga, lelki út, és hogyha azt gyakorol, akkor ott mi annyira teli mindennel, hogy ez fog biztosítani a bhakti jóga a lelkileg, lelki élményeket, tudást ad olyan intellektuális, hogy teljesen elégedett lesz intelligenciailag, egészséges és pozitív gondolatokat, érzelmeket az elmének az igényeket elégeti teszi, és adja csodálatos formulákat a testre is, egészségi formulát. Szóval, hogyha lelkileg próbálok, akkor, vagy bhakti joga lelkileg, akkor ott minden meg lesz. Hare Krishna.